115 jelentkezőből 8 fiatal női versenyzőt válogattak ki a Nemzetközi Szövetség azon programjába, amelyben a jövő női tehetségeit keresik. A legjobb 8 közé egy magyar gokártos, Nagy Bianca is bekerült. Szeptember első hetében kint voltunk Franciakortán, és akkor ez egy ilyen háromnapos edzőtábor-szerű, és ott volt mindenféle kokartozás, verseny, fizikális, mentális tesztek, és egész nap angolul kellett beszélni. Lesz folytatása, most november 22-én megyünk Maranellóba, ha jól tudom, a Ferrari székhelyére, ha jól tudom, igen, és ott lesz egy edzőtábor ugyanígy, és rá pár nappal visszamegyünk Franciakortára, és az megint egy ilyen gokartos edzőtábor lesz, és akkor ott ugye már csak 4-en megyünk, mert most szeptemberben kiválasztották azt a 4 lányt, aki tovább juthat ebbe a 2 Ferrari Driver Academy-s edzőtáborba. És ha megvan ez a 3 edzőtábor, akkor decemberben kihirdetik a nyertest. És a nyertes pedig bekerül a Tony Kart csapatához, ami ugye a világbajnokságon megy, egy top csapat. Teljesen nagy dolog számomra, és hihetetlen egyébként. Ha Nagy Bianca neve ismerősen cseng, az nem véletlen. Bianca az előző adásunkban megismert, újdonsült hegyi Európa-bajnok Nagy Norbert testvére, aki segített értékelni húga eredményét, és azt is körvonalazta, hogy milyen út állhat előtte. Már sokkal jobban gokartozik, mint én, ahogy valaha is mentem. Úgyhogy nagyon ügyes, így a 4-be bekerült, már ez is egy olyan nagy dolog, ami eddig Magyarországon úgy gondolom, hogy lehet, hogy aztán még egy jó formautós programba is be fog tudni kerülni, de hogyha nem, akkor ott van még a túraautózás, ott van esetleg a hegyi versenyzés, amiben meg én fogom tudni segíteni, úgyhogy hát valami motorsport biztos, hogy lesz.